Ültünk a saját lakásomban hárman, Csézivel és Lajos Lászlóval. Ők ketten egy egészen elképesztő történetet meséltek nekem, olyat, ami jó, ha egyszer megtörténik az ember életében. Hogy mi volt az, nem mondhatom el, köt az ígéretem. A héten már csak ketten ültünk ugyanott a saját lakásomban, Csézi és én. Hogy miről beszélgettünk, eddig nem mondhattam el, kötött az ígéretem. Most viszont az énekesnő elmeséli saját történetüket. Bármit is írtak, vagy bármit is mondtak rólad, vagy erről a tragédiáról nem szólaltál meg. Most mégis vállaltad ezt az interjút. Miért? Nagyon szerettem volna, hogyha a mi 6 évünk azt teljes mértékben átadni nem lehet. De azt a szépséget, ahogy mi éltünk, azt nagyon szeretném, hogyha nem piszkolnák be, és az megmaradna olyannak, amilyen volt. Nekem ő volt a nagy szerelem az életemben is. És minket nagyon összekovácsolt az élet. 6 évig éltünk együtt, és az utolsó 3 év az nagyon-nagyon nehéz volt. És ezt végigküzdöttük, és úgy éreztem, hogy most kifelé jövünk belőle, és tudunk lépni, de ő feladta. Barátságból lett szerelem az övék sok-sok évvel ezelőtt. Amikor először találkoztak 1997-ben, még mindketten párkapcsolatban éltek. Aztán a párjaik szép lassan eltűntek, de ők megmaradtak. 2005-ben Csézi utolsó éves volt a Miskolci Egyetem opera szakán. László autóalkatrészekkel és bútorokkal kereskedett. Amikor én őt megismertem is, és később, amikor egy kis remény volt rá, hogy mi egy pár leszünk, akkor leírtam egy füzetbe, hogy azt kérem a Jóistentől, hogy őt adja nekem örökre. És mindig mondta, hogy mutassam meg neki ezt a füzetet. És mondtam, hogy nem, majd csak az esküvőm napján. És soha nem kerül. A diploma után Csézi külföldön tervezte az énekesi karrierjét, de közbe jött a szerelem. Itthon maradt és váltott. Együtt kezdték el építeni a karrierjét, de nem az opera énekesét, hanem a majdani popstárét. 2 évvel azután, hogy összeköltöztek, már bemutatkozó koncertje volt az egyik fővárosi színházban. A sajtóban lehetett olvasni, hogy te fényképeddel szemben, fekete öltönyben, a te nevedre gravírozott borral, a te zenédet hallgatva lett öngyilkos. Ez igaz? Ez igaz. Azt, hogy ő a fényképem előtt búcsúzott az élettől, ha tiszta fejjel gondolkodom, hogy miért, akkor azt gondolom, hogy ez az egyetlen maradt a kezébe, amire büszke volt, amit ő teremtett meg, és ezt akarta látni. De biztos vagyok benne, hogy ezt nem gondolta végig, és valamiért összeroppant, vagy valami befolyásolta. Dél voltam csak téli éjszakán. Az álom egészen 2007 végéig tartott, utána a rózsaszín habcsókos tündérmesét felváltotta a rút valóság, vagyonosodási vizsgálat, megfűszerezve egy gazdasági világválsággal. 2007-ben még 210 milliós volt a bevétele, 2008-ban már 24 millió. 2008-ban Csézi eladta a lakását, és az árából próbálták menteni a menthetőt, de a lejtmenetben nem volt megállás. Utána Csézi keresztapja adott nekik kölcsön 30 millió forintot, de már ezt sem segített. 2008 végére az egykor gazdag vállalkozó gyakorlatilag tönkrement, és most, 3 évvel később, a halálával 100 milliós adósságot hagyott maga mögött. 2009-ben az egyik, és 2011. januárjában a másik céget is felszámolták. A cégpapírok olyan 90-100 millió forintos tartozást mutattak, de ezek céges tartozások. 100 méterre tőlük lakott a legjobb barátja, rajta kívül minden korábbi barát és ismerős elkopott. Azt látszott rajta, hogy tönkrement anyagilag? Azt lehetett tudni? Azt látszott? Így van. Tehát azt mondta is, hogy tönkrementem anyagilag. Így nem mondta ki soha, mert ő soha nem mondott ilyet ki. Ő mindig azt mutatta ki fel, hogy jó lesz, túllépek én ezen, jó lesz az Gyuri, várjál 2-3 évet, lesz ebből még akármi is. Mikor jöttek, gonosz évek. 3 évig küzdöttek a teljes anyagi összeomlás szélén. Ha volt bevételi forrásuk, akkor ez az énekesnő fellépéseiből, de már fényűzésnek nyoma sem maradt. Nagyon küzdöttünk, és ez borzasztóan, de csak egymásnak voltunk. Megölelgettük egymást, mindig figyeltük egymást, hogy van. Én igyekeztem abszolút megadni neki mindent, amit csak tudtam, tehát hogy a kedvébe járjak. De nem, úgy éreztem, hogy nem volt rám szüksége már, mint nőre.
És én nagyon szerettem volna a feleséggel lenni. Nekem tényleg az volt minden álmom, hogy a feleséggel legyek és gyerekeket szüljek neki. 6 évnyi együttélés után szeptember végén Csézi visszaköltözött a nagymamájához, de mivel egykori szerelme továbbra is a menedzsere volt, megmaradt köztük a munkakapcsolat. Minden nap találkoztak, de már csak a zenéről beszélgettek. Én egy hónappal halála előtt elköltöztem nagymamámhoz, csak a éppen aktuális ruháimat vittem magammal, hogy tudjon gondolkodni, hogy szüksége van rám. Mert ahogy 2009-ben jött ez a válság, olyan szinten megviselte őt, hogy teljesen bezárkózott, és elvesztettük egymást, mint partnert. Nem jött utánam, nem keresett, mint nőt, hogy szeretne engem és akar engem. Mindig bejött, de csak a munkáról beszéltünk és a jövőről, de nem a magánéletünkről. De tudta, hogy mindig számíthat rám, és ott is voltam, és mellette mindig. 3 héttel azután, hogy elköltözött, elkezdett randevúzni egy szintén gazdagnak mondott hatóanyagkutatóval. Teljesen új ez a kapcsolat. Annyira új és annyira friss ez a kapcsolat, hogy alig néhány találkozón, randevún voltunk túl, néhány vacsorán, amikor ez a tragédia bekövetkezett. Az öngyilkosság után elbújtak a világ szeme elől, ezért mindenki találgatott. Szintén találgatások a sajtó címlapjáról. Tudom, hogy nem olvastál különböző lapokat, de terhes vagy, és ezt közölted vele. Új partneredhez költöztél, és új partnered találkozott vele, ezért történt a dolog. Nem tudta megemészteni, hogy ott hagytad. Ezekből bármelyik is igaz-e? Nem várok gyereket, nem vagyok terhes, remélem, hogy a Jóisten ezt megadja majd egyszer. Nem költöztem máshoz, a nagymamámhoz költöztem. Tisztán szerettem volna látni, hogy szüksége van rám. Furcsán hangzik, de azt mondják, hogy szinte ez a tragédia hozta össze őket, mármint az énekesnőt és az új választottját. Azt is sugallják ezek az újságcikkek, hogy Lajos László ön miatt lett öngyilkos, mert hogy őt elhagyta a Csézi ön miatt. Azért a sorrendhez hozzátartozik, hogy Csézi a tragédiát megelőzően 5 héttel már elköltözött a nagymamájához. Azon a bizonyos hétfő reggelen az öngyilkosság előtt László még elment egy közös barátjukhoz. 9:30 volt, és szikrázóan sütött a nap. Ön beszélt a Lacival utoljára. Elmondja, hogy milyen állapotban volt? Annyira önkívületi állapotban volt, hogy én még ilyenek soha nem láttam. Kint várt a kapu előtt, és akkor meg se tudott szólalni, vagy 2 percig biztos, hogy állt, és remegett, és meg se szólalt. Akkor megkérdeztem tőle, hogy segítsek valamit, Laci azt mondta, hogy nem kell. Innen valószínűleg hazament, felvette a fekete öltönyét, kinyitott egy üveg bort, oda készített egy fotelt a kandalló mellé, és Csézi zenéjét hallgatta. 11 óra lehetett, amikor meghúzta a ravaszt. Én itt voltam, itt dobtam ki a krumplihajat. Akkor dördült el a löves. Megfordultam. Szép néztem. Legszelső haznál, mondom, vadász ember lakik. Azt gondoltam, hogy előtte arra kifelé. A szomszédnénit mindenki csak Róza mamának hívja. Meg sem fordult a fejében, hogy Laci megölte magát. A férfi olyan ügyesen el tudta hitetni mindenkivel, hogy ő az örök optimista. A Laci milyen ember volt? Mesés. Mesés. Mit mondja? Sajnálom. Mindig nagy terveket szőtt. Ő az az ember volt, aki nem tudott a hétköznapokban gondolkodni, azt inkább én próbáltam lekoordinálni, hogy a mindennapi dolgaink azok valahogy működjenek a barátaimmal, és ő pedig mindig nagyokat tervezett. Aminek volt sok eredménye, tehát ez vitt minket előre, és nagyon-nagyon sikeres dolgokat csináltunk ketten együtt, amire nagyon büszke volt, és én is. Eltelt 3 hét, mindenki újjal mutogat a másikra, mindenki mást hibáztat. A valós információkat csak kevesen tudják, mert az érintettek mostanáig hallgattak, ezért félinformációval kevert érzések indultak el hógolyóként, és nőttek lavinává. Persze, hogy hibáztatom magam. Mi csak egymásnak voltunk, senki más. Annyira ismertük egymást, és nagyon szerettük, becsültük egymást. Szerintem, ha nem ezt az utat választja, mi soha nem szakadunk el egymástól, tehát mindig együtt dolgoztunk volna. És persze, hogy hibáztatom magam,
hogy lehet, hogy még várnom kellett volna rá sokáig, vagy mit tettem volna, bármit megtettem volna, érted? Egy ilyen tragédiának sok áldozata van. Van, aki elmegy, de vannak, akik maradnak, és a terheket azoknak kell tovább cipelniük, akik itt maradnak. Some of them leave you, some of them stay. Vége a szavazásnak, nézzük a végeredményt.